Sziasztok! Ma megmutatom nektek a tarja sütés forradalmasított módszerét. Mert hát ugye vegyük szemügyre a szeletelt tarját, ugye ezt így lehet kapni, melynek a súlya ugye 600 g, azaz 60 deka. A lényeg, hogy egy ilyen szép szelet és egy ilyen mennyiségű tarját, hát legalább azért egy jó óra, 1 óra 20 percig kell ahhoz puhítani, hogy puha legyen. Ez viszont ugye a mai világban méregdrágának is tűnhet. Úgyhogy mi az a módszer, amivel egyébként a minőség meghagyása mellett időt, azaz energiát tudunk spórolni? Na, hát ezt fogom megmutatni most. A tarja gyors puhításához pedig a mikrosütőt fogom használni, ami ugye mikro és sütő is egyben. Jó, már hallom a kérdést. Mi van akkor, ha nincs ilyenünk? Ha nincs ilyenünk, akkor vegyük terve, hogy majd beszerzünk a jövőben ilyet, mert visszahozza az árát. Mutatom is, hogy miért. Jó, ami egyébként még kell hozzá, az bab, és amire senki nem gondolna, az a szilva. Ugyanis egy hagymás babos szilva lesz a sült tarjának a körete. Jó, azért választottam ugye ezt a szelet vastagságú tarját, mert a boltokban most én ebben a kiszerelésben ilyen vastagra szeletelve láttam, hogy árulják. Úgyhogy ez nagyon is jó, mert körülbelül az ilyen, ezt szoktam mondani, hogy vágjuk a tarját ugye 2 ujjnyi vastagra, hát ez körülbelül ez a méret. Nagyon jól lehet vele dolgozni, és majd meglátjátok, hogy nektek is milyen jól fog sikerülni. Egyszerűen csak szépen besózom, így mindkét oldalát, veszem a sütőtárat, és ebbe belehelyezem a tarjaszeleteket, így. Hozzáadok egy kis olívaolajat, lehet étolaj is egyébként, az olivának van egy kellemes íze is, így, megkenjük rá, megkenjük vele, többi majd kioldódik a tarjából, így. Veszünk egy másik edényt, abba szintén teszünk egy evőkanál olívaolajat, teszünk bele 3-4-5 gereszt hagymát, vagy egész hagymát. Az a lényeg, hogy körülbelül ilyen méretüket használjatok, mert ez egyszerre fog a tarjával megpuhulni. Illetve közé adok még egy olyan 4-5 darab szilvát mag nélkül. Ha előkészítettük akkor a hozzávalókat, akkor jöhet a sütés. Ehhez kell a sütőbe egy ilyen tál, e fölé rakom a tarját, ez alá pedig a szilvás hagymát. A lényeg, hogy a mikrosütőnél ugye az a lényeg, hogy a hőlékbefúvást és a mikrót egyidejűleg kombinálva használja. Beállítjuk a hőmérsékletet 180 fokra, így, a mikrót pedig 350 wattra. Úgyhogy akinek nincsen ilyen csoda sütője, az használja a mikrót, majd ezt követően pedig a sütőt. Indulat. Amíg pedig készül a tarja, illetve a köret, megmutatom, hogy mit kell csinálni a babbal. Na, hát a bab is ez olyan, ami rendkívül hosszú főzési időt igényel, ahhoz, hogy megpuhuljon, úgyhogy én megmondom őszintén, bátran vállalom azt, hogy nagyon sokszor használok, ha babról van szó, konzervet. Pontosan azért, mert egy nagyon dús fehérjeforrás, könnyű vele dolgozni, nagyon jól lehet bármilyen módon szinte ízesíteni, és nagyon jó köretént is használható. Na, ehhez, hogy finom köret legyen belőle, egy nagy halom petrezselymet, illetve egy pici csilit fogok még belevágni, ugyanis a hagymát, amit ugye a szilvával együtt a tarja alá tettem be, az, hogyha megpuhul, nagyon egyszerűen és gyorsan össze lehet keverni a babbal, és higgyétek el, hogy a szilvának a savanykás, édeskés íze összeforralva a hagymával, illetve a fehér babbal, ízesítve petrezselyemmel és egy kis csilivel rendkívül jó harmonikus köretet ad a tarjának. És hogyha megnézitek, pár perc alatt megvan az egész. Jó, hát fél óra. Hát ez a 30 perc pedig egyébként hát semmi, főleg a mai világban. Jó, hogy friss és jó ízű, minőségi ételt teszel magad elé az asztalra. Tehát megtiszteled magadat, hogy azért gyorsan megvan, és hogy minőségi alapanyagokat használsz. Teljesen, ha azt nézzük, a tápértékügyileg nézzük, akkor is nagyon jó időt futunk, illetve nagyon jó szintet. Na, hát nézzük meg, hát itt van a torony. Először akkor, ja, várjál, ez van egy ilyen kis csipec, hozom is. Először is kivesszük ezt a részét. A tarját, gondolom úgyis mindenki erre kíváncsi, hogy mire képes
az energia, amikor megsüti a mikróval ötvözve. Látjátok, hiába a mikró nem szárítja ki, rendkívül puha, és nézzétek meg mind a két oldalról, hát nézzétek, hogy omlik. Omlik szét. Olyan nartatom. Na jó, csak forró. Na de mi van a szilvával és a hagymával? Mártás sűrűségű lesz, a hagyma megpuhul, úgyhogy mehet bele a szilvával együtt. Tehát szilva, hagyma, fehérbab, konzerv, kis petrezselyem, jó némi só, így, és az egészet csak fogom és összekeverem. Ez az. Ugye láthatjátok, hogy hagyma is puha, és rendkívül jó. Hát ez egy különleges hagymás bab változat, és látjátok, a szilva annyira megpárolódott, hogy el is tűnik, az alapképpen összeköti, az a szaft alapja a szilva, és oda nézzetek. Hihetetlen. Már csak a kis csili az, ami ugye még hozzá raktunk. Nagyon fontos, hogy táj csilit használjátok, ezt a hosszú, vékony pirosat, mert attól lesz ilyen nem túl csípős, de mégis nagyon kellemes ízvilágú a bab. A hagymát is ugye megfogja szépen, ilyen rózsaszín lesz. Így. És hát ezzel igazából el is készült. Na de nézzük, hopp, hogy milyen a hús. Na, most ki is vágok, ki is veszek nektek ide a tányérra egyet. Nézzétek meg. Kicsit a szaftot ide lecsöpögtetem. És akkor mire is képes a mikro és a sütőereje együtt. Gyönyörű. Hát nézzétek meg. Nyugodtan vághatjátok vastagabbra is, vajpuha. Tehát fontos az, hogy kellő vastagságú legyen ez a tarja. Ez vékony tarjával nem fog működni. Nagyon fontos, hogy kombináljuk a mikrósütőt a sütővel, és hogyha ezt egy gépben van benne, akkor bizony energiát, és legfőképpen ma már ugye időt és pénzt is tudunk vele spórolni, vagy legalábbis takarékosan használjuk fel a főzési időnket. Hát a jövőben is mindenkit arra biztatok, hogy gondolja át a saját konyháját, a saját főzéseit, hogy mit meddig forral, mit hogyan készít el, ugyanis ezen nagyon sok múlik, nagyon sok időt, és ezáltal nagyon sok pénzt is meg lehet takarítani, úgy, hogy nem megy a minőség rovására, mint ez, például ez az étel is rávilágít erre. Na, hát nézzétek meg, szaftos, puha, remegős, omlik szét, nézzétek meg, akár lenni jobb. Ő gyorsan megvan. Tálalás. Mutatom. Teszek egy kis tányért, és akkor ebbe jöhet bele a bab. Így. Jöhet hozzá a hagymicskó. Ott van. Szilva. És hát ha az árakat nézzük, azért ez nem a legdrágább ételek közé tartozik. Szilvának amúgy is most szezonja van, babkonzervvel áll, abból be lehet tárazni, hagyma azért mindig legyen otthon, abból baj nem lehet. Ha egy kis csili is van hozzá, vagy szósz formájában, az pedig minden bajt elűz a testünkből is. Jó? És akkor jöhet rá a tarja. Ez az. Így. És akkor, ha már eszünk húst, akkor azt már úgy együk, hogy ízekben gazdag legyen. Jó. Ami még az utolsó döfés, hogy egy ilyen kis szaftot is pörgetek még rá. Ezt érdemes egyébként belekeverni a mártásba, vagy a babhoz adni. Úgy. Ez az. Na hát és így igazából ezzel el is készültünk. Jó? Hát ezt szerettem volna ma megosztani veletek. Tartsatok velem legközelebb is, és ha tehetitek, iratkozzatok fel. Sziasztok!